Szia, Juhász Bence vagyok, a DokiApp support vezetője, és szeretném neked a gyakorlati oldaláról megmutatni, hogy hogyan tudod használni a felületünket. Ahogy a képen láthatod, a rendelő.dokiapp.hu oldalra érkezve először egy regisztrációra van szükség, ahol a nevedet, e-mail címedet kell megadni, és egy jelszót létrehozni. Majd a feltételeket elfogadva beregisztrál a rendszer, és egyből be is érkezel a kezdő oldalra. Ha már van regisztrációd, akkor a belépés e-mail címmel gombra kattintva bejelentkezel az e-mail címeddel és a jelszavaddal, és már is láthatod, hogy milyen szolgáltatások közül tudsz választani. Hogyha orvossal vagy gyermekorvossal szeretnél beszélni, akkor a megfelelő csempén elindulva először egy előre definiált panaszlistát fogsz látni, ahonnan választhatsz, hogy milyen panasszal kapcsolatban szeretnél konzultációt kérni, vagy pedig, ha nincs a listában a panaszod, akkor az oldal alján az egyebet kell kiválasztani. A tovább gombra kattintás után szövegesen is tudod részletezni a problémádat, és hogyha van releváns lelet, vagy egyéb dokumentum, vagy fizikai sérülés esetén fotó, akkor ezt itt tudod csatolni a konzultációs igényedhez. Ezután az összesítő oldalon néhány információt találsz, de egyébként egészen a panaszok kiválasztásától, a konzultáción elhangzottakon át, az orvosnak az írásos véleményéig minden információ csak közötted és az orvos között áramlik, és titkosított csatornán. A következő lépésben egy mikrofonis kamerateszt van, ahol letesztelheted az eszközödet, majd a fizetési oldalon fontos, hogy nem kell se bankkártyadatot megadni, se számlázási címet, hanem a promóciós kód mezőben a céged által hozzád eljuttatott aktuális havi kuponkódot, hogyha megadod, akkor az oldal alján a fizetendő 0 forintra változik, és a feltételeket elfogadva kattints a fizetés gombra. Ebben a pillanatban a rendszer jelez a túloldalon az orvosainknak, hogy van egy várakozó páciens, az az orvos, akinek épp van szabad kapacitása, érkezik, és hamarosan indul a konzultáció. Itt fontos, hogy ne zárd be a böngésző ablakot, ugyanis ezen a felületen fog érkezni az orvos, és ugyanitt fog a videóhívó felület is bejönni. A videóhívó felületre belépve lehetőséged van a mikrofon és a kamera ki- és bekapcsolására, és itt tudsz konzultálni az orvosoddal. Majd pedig a konzultáció végeztével egy kérdést tesz fel neked a rendszer, hogy elégedett voltál-e, vagy van-e valami visszajelzésed. Hogyha elégedett vagy, akkor nagyon boldogok vagyunk, és örülünk, hogy segíteni tudtunk. Ha pedig itt visszajelzést írsz, az fut be az ügyfélszolgálathoz, és a szükséges utánkövetés elindul. Ugyanakkor a konzultációt végző orvos egy írásos visszajelzést ír, amit bármikor elérhetsz az oldalsó menüben a konzultációim menüpontra kattintva. Itt láthatod, hogy melyik orvossal konzultáltál, mikor, milyen panaszokat adtál le, és mi volt az orvosnak az írásos összegzése. Gyermekorvosi konzultáció esetében ugyanez a folyamat, annyi kiegészítéssel, hogy a gyermeknek a keresztnevét és az életkorát kell megadni, illetve a vonal végén nyilván gyermekorvosok várhatóak. Az orvosi és gyermekorvosi konzultációkra is igaz, hogy érdemes a megnyitott böngésző ablakban várni az érkező szakemberre, hogyha hosszabb várakozási idő várható, akkor az ügyfélszolgálat felveszi veled a kapcsolatot. A kezdő oldalon ezután az időpontra foglalható konzultációs lehetőségeket látod, ahol választhatsz, hogy milyen szakterületet szeretnél, például induljunk el a pszichológiai időpont foglalón, ahol láthatod szakembereinket, akinek lapozhatsz a naptárjában. A profilkép mellett a részletes adatlapra kattintva láthatod a szakember specializációit, illetve tanulmányait, végzettségeit is. Ha megtaláltad a számodra szimpatikus szakembert és időpontot, akkor kattints az időpontra a naptárban. Itt a megjegyzés mezőben előre megírhatod a panaszodat, témádat, amivel kapcsolatban konzultálni szeretnél, de ez nem kötelező egyébként. Majd a feltételek elfogadását követően néhány személyes adatot bekér a rendszer, és itt szintén a promóciós kód mezőben kell megadni az aktuális havi kuponkódodat, ezzel válik ingyenessé a foglalásod. A következő lépésben véglegesíted a foglalásodat, amely után egy megerősítő e-mailt kapsz, illetve az időpont közelettével további emlékeztető e-mailek jönnek, és ezekben az e-mailekben szereplő linken tudod vagy módosítani a foglalásodat, vagy pedig amikor elérkezett az időpont, belépni a hívószobába. További egyénileg használható, olvasható vagy kitölthető funkcióinkat a kezdő oldal alján találhatod. Ha megnyitod a rizikófelmérést, akkor ez egy fizikai egészséget felmérő kérdőív. Az első oldalon még demográfiai adatokat kérdez, azonban, hogyha tovább lapozol, látni fogod, hogy
saját kórelőzményekkel, családi kórelőzményekkel, életmódbeli szokásokkal, étkezési szokásokkal kapcsolatos kérdéseket tesz fel, majd a végén a válaszaid alapján besorol alacsony, közepes vagy magas rizikójú kategóriába. Fontos, hogy ez nem diagnózis és végképp nem ijesztgetés, hanem egy mankó arra, hogy segítsünk átgondolni ezt a rengeteg életterületet, amelyekkel kapcsolatban természetesen orvosi konzultációt is igényelhetsz. A következő az egészségügyi tudástárunk, ahol fizikai egészséggel kapcsolatos témában találhatsz információkat, például egy leletmagyarázót, ami segít megérteni, hogyha egy vérképet kapsz a kezedbe, akkor melyik érték mit jelent, illetve mennyi a normál értéke, de természetesen itt is igaz, hogyha bármivel kapcsolatban további kérdésed van, orvosaink állnak rendelkezésedre a videokonzultációban. A vállalati pszichológiai felmérés 5 különböző kérdőívet tartalmaz: munkahelyi stressz, kiégés, munkamotiváció, munkával való elégedettség és a szervezeti elkötelezettség területén tudod felmérni, hogy milyen helyzetben vagy jelenleg. Valamint ajánlom figyelmetbe blogunkat, ahol a DocYap szakemberei, pszichológusaink, dietetikusaink, gyógyszerészeink szereznek cikkeket a saját szakterületükön. Ezek jellemzően 3-4 perces olvasási idejű cikkek, tehát rövidek, de informatívak és nagyon hasznosak, és ezzel is szeretnénk segíteni, hogy tájékozódj mind a fizikai, mind a mentális egészségeddel kapcsolatban. Ne feledd, rendelő.docYap.hu, amely bármely eszközről elérhető, és gyakorlatilag néhány kattintásra van a segítség. Biztatlak, hogy regisztrálj be, nézz körül, és ha kérdésed van, igényelj konzultációt.